Sziasztok, én vagyok Lecsó. Uncius Pilátus. És ez itt a Sofilin csapat. Nem jár itt a Sofilin csapat, még vagyunk egyedül ketten. De most csak ketten vagyunk, még van. Mert a másik résztvevőnk most éppen nem tudott eljönni. Igen, otthon dőlük, azt legszívegeit. Nézi. Szóval, igen, Nézi a Minimaxot. Na, igen, tudjuk, nem csináltuk meg a Outlast videót, megcsináltuk, tényleg 3-szor is újra próbáltuk meg minden. De sajnos nem tudtuk felrakni, mert volt ebben hibák. és ezért van az, hogy most kiválasztottunk egy kihívást, ami a fahéj kihívás lesz. Hát nem fog valami jól esni, de ha meg lesz 100 like, akkor folytatjuk a kihívásokat még több kihívással. És még az is lesz, hogy Outlast videó még hozzá megy. menni fog a csatornára, és ezt így megígérem, nem, szívem nem teszem, de így megígérem. Akkor én a hasonlóra felteszem, hogy jó. A hasálat. Hasonlóra megígérem. Igen, és akkor csak ennyit szeretünk volna mondani végül. Tényleg, remélem tetszett ez a videó. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nem tudom, ez egy perc, nem tudom, ez a fél perces videó, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy like. Feliratkozzatok és Feliratkozzatok. Sziasztok!